elsőrendű célunk a mozgatók szakszervezetének, hogy a korkedvezmény és a korengedmény intézménye számunkra hihetetlenül fontos intézménye megmaradjon. A magyar mozdonyvezetőknek rendkívül fontos a kormány által támadott korengedmény, korkedvezmény kérdése. A mi munkakörünk ezt mindenképp igényli. A nyugdíjrendszernek az átalakításával nem értünk egyet. Nagyon érzés számomra az, hogy ennyi embernek fontos a saját dolga, a saját munkája, a családjának a léte és a családjának a jó léte. És ezért sok ember itt megjelent, büszke vagyok ezekre az emberekre nagyon. Borzasztóan örülök neki, felemelő érzés. Mi konkrétan 350 kilométert utaztunk Záhonyból azért, hogy ide eljöhessünk, és a kollégákkal együtt tudjunk részt venni ezen a demonstráción. A korkedvezmény, illetve a korengedményes nyugdíj megtartása érdekében a mozdonyvezetők szakszervezete demonstrációt szervez. Találkozunk június 9-én a nyugati pályaudvar oldalánál, és együtt megyünk el a parlament elé. Ha egyetértesz törekvéseinkkel, gyere el te is, ott a helyed.